Sziasztok! Megnézzük, hogy mire vágyik veletek kapcsolatosan a szeretett személyetek. Ez a szeretett személy lehet férfi, lehet nő, függetlenül attól, hogy most itt a férfi személy jelölőt raktam ki, ő lehet bárki, ahogy ti gondoljátok. Az a lényeg, hogy megnézzük, hogy mi van ő vele most. Mit gondol veletek kapcsolatban? Lássuk, ez a szeretett személy mit gondol a nézőről, erre vagyunk kíváncsiak, ezt szeretnénk megtudni. Mit gondol ő a nézővel kapcsolatban? Mit gondol? Hát, őrülten szerelmes. Az jön itt egyértelműen, hogy teljesen kész van ez a szeretett személy, és ezt ő maga sem érti. Tehát olyan érzelmeket él meg, amiről el sem tudta képzelni, hogy létezik, és ezt így fejben, tehát az eszével képtelen ezt elfogadni is. Tehát, hogy ez nagyon érdekes energia jön át, én nem is tudom ezt így szavakba se foglalni, és levegőt is alig kapok, tehát azt hiszem, hogy ő is úgy van, hogy olyan nagyon mély érzéseket él meg veletek kapcsolatban, hogy az agyával is csak erre tud figyelni. És akkor itt a szerencsétlenségnek kérnék szépen még plusz információt. Olyan új akadályokat érzékel, vagy olyan új akadályok merültek fel benne, vagy új problémák, amiket nem tudja, hogy hogyan és kinek mondjon el, vagy kivel tudná megbeszélni. Szerintem ezt az egészet szeretné valakivel megbeszélni, hogy van-e ilyen, csak az az érzésem, hogy nem tudja, hogy kivel beszélje meg. És akkor itt a hamisság lapjára kérnék szépen még, hogy ez itt mit jelent. Mert hogy itt én azt érzékeltem az előbb is, hogy ez itt most nem a függőség, nem a ilyenhez kapcsolódó hazugságokat jelöli, hanem annak a vágynak az erősségét, tehát a toxikusságára utal. Tehát, hogy olyan nagyon nagy a vágyakozás utánatok, hogy azt erősíti, és ezzel ő nem tud mit kezdeni. Tehát, és itt erre utal itt a pénz, a betegség és az állandóság is, hogy egy folyamatosan érzett, nagyon-nagyon-nagyon erős vágyakozás van benne, mind testileg, mind lelkileg, minden szempontból, és ez így mind ezt a szerelmet erősíti, ezek az összes lap így mind arra vonatkoznak, és ezt valahogy ő nem tudja, tehát nem tudja fejben lekezelni, hogy ez hogy lehet, tehát hogy ezt így, ez ő élete nagy kérdése lehet ez így. Kérnék szépen a bosszúságra is, hogy mit csinál, mert hogy én most, igen, próbálja, vagy hát lehetséges, hogy nincs közöttetek most így kapcsolat, tehát hogy fizikai értelemben nincs meg közöttetek a kapcsolat, de azért is kértem rá, mert ez így az egész ilyen kóvájgóssá lett a fejem, tehát hogy azt úgy érzékelem, hogy ő ezt így éli meg, hogy nem kap levegőt is közben meg, hogy szinte amikor dolgozik, amikor jön, megy, akkor is úgy éli meg, hogy teljesen, tehát hogy én nem is tapasztaltam még ilyen nagyon mély érzelmeket korábban. Megkérdezzük azért, hogy milyen érzései vannak veled kapcsolatosan, vagy ha rád gondol,
vagy irántad milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek. Mit érez a szeretett személy a néző iránt? Mit érez az a szeretett személy a néző iránt? Mit érez ő a néző iránt? Hát itt most azt érzékelem, hogy ő nagyon féltékeny, nagyon fél attól, hogy lezárul a kapcsolatotok, hogy végleg vége lesz, hogy ez az egész, az, hogy ő most visszavonult, magába fordult, akkor ez egy lezárást eredményez, és lehet, hogy szeretne beszélni erről, és lehet, hogy te vagy az, akinek szeretne beszélni. Ugye az előbb azt kérdeztem, hogy vajon kinek szeretné elmondani. Lehet, hogy te vagy az, akinek szeretne beszélni erről a elképesztő érzelmi viharról, vagy ebből az egész mindenről, amit irántad érez és gondol, hogy ezzel ő mit csináljon. Az özvegy férfira kérnék szépen plusz információt. Igen, tehát ő próbál magába befordulni, próbálja a belső világát elmenekülni, úgymond, a valóság elől, és ott újra és újra rátörsz, és újra rátalálnak ezek a dolgok, és ez a legszokatlanabb számára szerintem, hogy ő úgy élte meg az életét eddig, hogyha ő ki akarta zárni a világot, akkor felvette ezt a úgymond remete pószt, és akkor ott béke volt és csönd volt, és nem, te fogod magad és követed oda, és mindenhova követed. Érdekes. És a tolvajra is kérnek szépen. Hasonló, mint az előbb, hogy belebetegszik ebbe az egész újra előjövő irántad érzett dolgokra, tehát meg a féltékenységre, meg mindig újra és újra előkerül, és ettől ő megőrül szinte, tényleg bele bolondul ebbe, hogy ezt ő nem érti, ezt észre nem tudja felfogni és megmagyarázni, és igen, létezik ilyen kapcsolat, amikor lehetetlen észre megmagyarázni, és úgy látszik, hogy ő neki most pont egy olyan társat sorsolt az élet, vagy juttatott az élet a te személyedben, akivel ezt meg kell tapasztalnia, és ezt meg kell élnie. Lehetséges, hogy ő nem szokott hozzá az érzelmekhez, de most akkor erre még rákérdezünk az üzenetnél, hogy mi az, amit ő el szeretne neked mondani. Mi az, amit ő el szeretne mondani? Azt az elképesztő vágyakozást, amit irántad érez, igen. Tehát amit az előbb is kijött, hogy ő szeretne neked beszélni arról, hogy mit érez ő magában. És itt most még a félelemre is kérlek, hogy miért fél ő ennyire. Mert ott vannak az akadályok az életében, lehet, hogy valakinek van egy másik párkapcsolata, lehet, hogy csak a párkapcsolattól magától való félelme, mert hogy rossz tapasztalatai voltak, és ez is visszatartja, hogy igazából átmerje adni magát ennek
az egész érzésnek, és ezért ilyen erős benne a félelem. Félhet attól is például, hogyha neki rossz tapasztalata volt már korábban párkapcsolattal, akkor, hogy ő rosszul dönt megint, vagy ha van most egy jelenlegi, akkor azt már kiismerte, azt már tudja, hogy az miért rossz, és most akkor, ha ő ezt feladja, akkor mi lesz a veled, hogyha az sem sikerül, tehát ez a rengeteg ilyen típusú bizonytalanság, ami benne van, ezek jelennek itt meg a félelemként, viszont azt gondolom, hogy ő ezt a sok mindent, ami benne kavarog, ezt nagyon szívesen megosztaná veled. Attól függetlenül, hogy most erről ti valaha beszéltetek-e már korábban, vagy nem beszéltetek, attól függetlenül ő lehet ilyen állapotba. És amikor intimitásról beszélünk, akkor ez az az intimitás, amikor ő megnyílik annyira, hogy elmondja ezeket az érzéseket, és ezt így elmondja azt, hogy ő mit érez valójában, hogy ő rosszul van attól, és hogy mennyit gondol rád, és hogy nem tud aludni, és éjjel felkel, és a napközben a munkája közben is eszébe jutsz, még akkor is, hogyha mondjuk nem vagytok eszetekbe. Tehát, hogyha ő erről tud beszélni neked, akkor ő elmeri mondani, hogy ő mit él át. És ez az intimitásnak a legbiztosabb jele, tehát, hogy ő mer feléd nyitni, ez lehet egy jó alap. Ha nincs meg ez a fajta bizalom részéről, akkor nagyon óvatosnak kellene lenned a faggatózás tekintetében, mert visszafele is elsülhet a dolog, tehát kontraproduktív lehet az egész, mert akkor esetleg bezárkózásra ösztökéli a másik felet, ahelyett, hogy inkább megnyílna. És itt a női nézőknek javasolnám, hogy annak ellenére, hogy lehet, hogy sokan nem úgy nőttek fel, nem úgy szocializálódtak az életük során, de érdemes lenne női kommunikációt tanulni, és tehát női viselkedést, és ennek azért lenne jelentősége, mert hogyha belegondoltak a 900-as évek, tehát az a második világháborút megelőző időszakban, a közép- és osztályban azért a lányokat nevelőintézetbe küldték, ahol ezt tanították. A háztartástanon kívül azt is megtanították, hogy hogyan viselkedjünk egy férfival, és ott nem csak a társadalmi viselkedési formákról volt szó, hanem hogy a házasságban egy partnerrel hogyan viselkedjünk, és ma ez nagyon hiányzik. Ugyanez érvényes a férfiakra is, tehát nekik is jó lenne, hogyha tanítanák ezeket a dolgokat, de még mielőtt így bárki azt mondja, hogy miért csak a nőknek, a férfiaknak is kellene, de legalább az egyik kezdje már el. És ha azt szeretnénk, hogy a 20 év múlva, 30 év múlva a gyerekeink azok már ne ilyen problémákkal küzdjenek, akkor akkor én nekem az a véleményem, hogy akkor kezdjük el, és én ennyi vagy sok évesen elkezdtem ezt is, beszélek a gyerekeimnek erről, hogy én akkor hogy voltam fiatalon, de most már másképp látom, és hogy hát, ha ebből ők tanulnak, és hogy mit rontottam el, és hát, ha ők ebből tanulnak, meg azt, hogy mit oldottam fel, és ezért javaslom mindenkinek, hogy kezdjen bele, nem szégyen, én nem szégyellem. Na, akkor megyünk tovább, és megnézzük, hogy ez a szeretett személy akkor fog-e hozzád közeledni. Mert hogy vágyik rád minden szinten, az biztos. Én ilyen nagyon mély érzéseket
Már úgy értem, hogy szinte alig kaptam levegőt, hát nem fuldokoltam, de olyan nagyon-nagyon erős érzések voltak, amik átjöttek részéről, és tőle, úgyhogy ez nagyon erős, de akkor mit fog ő tenni irányodba? Fog-e valamit? Mire számíthatsz tőle? Fog-e ő valahogy közeledni hozzád a következő néhány napban, egy hétben? Lehet-e, vagy lesz-e valamilyen közeledés? Fog-e ő közeledni hozzád? Mire számíthatsz te ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben? Mire számíthatsz tőle? Nagyon-nagyon szeretne találkozni veled, az már egyszer biztos. Szinte beteges az, hogy mennyire vágyik arra, hogy találkozzon, de azt is látszik, hogy mennyire sok akadállyal és nehézséggel kell neki megküzdenie. Most az jutott eszembe, tehát, hogy le kell neki győzni a hétfejű sárkányt, ahhoz, hogy ez a találkozás létrejöjjön. És nagyon érdekes ez ami asszociáció, vagyis ami jön erről, hogy egyes esetekben ugye a házban ott van a hétfejű sárkány, akivel neki meg kell küzdenie, más esetekben pedig benne magában van a hétfejű sárkány, aki lehet benne akár függőség is, de lehetnek a saját hitmintái, hozott családi minták, amiket le kell győzni, ahhoz, hogy ezt a szerelmet képes legyen magába elfogadni, befogadni, és képes legyen azt mondani, hogy jó, akkor megadom magam. De ehhez, mint már egyszer-kétszer mondtam, el kell neki jutni a gödör legaljára, hogy már ne tiltakozzon. Most olyan kép jön, mint amikor a fuldokló a vízben még próbál magával rántani mindenkit, mert most, ahogyan ő most így kapálódzik, bárkit kapna el, az biztos, hogy magával rántaná. És most ebben az állapotban érzékelem, hogy nagyon szeretne jönni, de nem fog, mert, mint mondom, és jobb is neked is, hogyha nem jön, mert most ilyen állapotban húzna magával téged is, és ez nem lenne jó a kapcsolatnak sem. Azt hiszem, neki ezen egyedül kell túljutni. És az ellenségre kérnék valami plusz információt. Igen, amit mondtam, hogy neki magába kell fordulnia, megtalálnia az új utat, mert ez az ő élet feladata, ez az isteni feladata most, hogy ő erre rájöjjön, hogy egyedül oldja meg ezt a ész és az érzelem harcát magában, vívja meg ezt a csatát, és akkor most kérek a látogatásra, hogy erről mit tudhatunk meg bővebbet. Hát, igen. Szóval ő nagyon szeretné élvezni a társaságodat, azt hiszem, hogy minden szempontból, de még a betegségre is kérek. De ahhoz az kellene, hogy ez a benne tomboló mérhetetlen vágy, amit irántad érez, az a gondolatait is eljutassa végre oda, hogy az agyi csatározást, az elméjében lefolytatott csatározást, azt hagyja abba és engedje meg ezt a mély szerelmet megnyilvánulni az életében. Tehát ez itt mind erről beszél, hogy ő neki
magába kell fordulnia, és meg kell vívnia ezt a csatát. És most én nagyon ezt érzem, és nagyon ezt támogatják a jelenlegi energiák is. Egészen április közepéig most ennek jön el az ideje, hogy azok a befejezetlen érzelmi kapcsolatok, amelyeknek most már ideje valami ilyen irányba elmozdulni, azok lendületet kapnak. Nem mindenkinél következik be, mert ugye tudjuk, hogy az Isten időzítés működik mindenkinél máskor jön, de úgy érzem, hogy most akikre ez érvényes, ez a kirakás, náluk pontosan ebbe az isteni időzítési időszakba érkeztek el, és itt ezt kell megélni. Minden esetre őrülten szerelmes ez a szeretett személyetek, titeket őrülten szeret, és nagyon-nagyon keményen küzd ez ellen, és ezt kell megtanulnia, hogy a teremtő ellen nincs mit küzdeni. Annak úgy kell lenni, akkor úgy kell lenni. Hát köszönöm szépen, hogyha itt voltatok. Ha ti szeretnétek a tietekre is ránézzünk, akkor keressetek a leírásban. Ezzel is, meg egyébként ilyen önismereti dolgokban is. Ha megírjátok, hogy mit gondoltok, vagy milyen véleményetek van, azért is hálás vagyok, köszönöm. Ha lájkoltok, feliratkoztok, azt is köszönöm, de ha nem, úgy is megnézitek ezt is, a videót is, annak is nagyon örülök, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!